Az idei PNM rendezvényünknek az IPA 4.0 volt a fő témája, ezért is adtuk neki a Perspektíva 4.0 nevet. Ezzel azt értjük, hogy elmagyarázzuk, hogy a PNM milyen szerepet tölt be ebbe az egész koncepcióban, és az ügyfelek hogyan tudnak ebből egyáltalán profitálni. A rendezvény egyik nagy, mondjuk így ereje az volt, hogy technológiai partnereink és vendégelőadóink is képviselték magukat a rendezvényen. Az egyik vendégelőadónk az pont egy Siemens-es kolléga volt. Nagyon szép előadást hallottam most a Siemens-Magnus kooperációban megvalósult elektromos repülőgépről, és nem csak a dicshimnuszt, hanem a problémákat is, ami számunkra nagyon fontos. A másik pedig gyakorlatilag egy rendszerintegrátor partnerünk, az EvoPro, aki bemutatta ennek az egész koncepciónak a gyakorlati megvalósítását. Az, hogy digitalizáljuk az egész gyártási folyamatot, az szerintem a mai napból is kiderült, hogy az már a mai nap is egy valóság. Az, hogy a virtuális térben milyen módon is mennyire gyorsan fog átmenni ez a fejlődés, az még azért kérdéses. Az, hogy az ipar ebből nem fog kimaradni, az egészen biztos. Egy kokártjárművel pályáztunk, ezzel harmadik helyezést értünk elég. Az összes előadásra nagyon figyeltem, jegyzeteltem, rengeteg új információval szembesültem. Egy lemezalakító szerszámmal pályáztam, NX kategóriába, megnyertem az első díjat. Ez az első Perspektíva, amin részt veszek. Kicsit nyitni akartam én is az ipar 4.0 felé. Ez új kihívásokat jelent ez az egész téma az ipari cégeknek, úgyhogy ez nagyon aktuális. És az elsődleges visszajelzésekből azt a következtetést mondtam, hogy nagyon tetszett mindenkinek.